Te vagy a 14. 13. Jó fogod üssen. Ha nekem jó egy kicsit hosszú, de nekem olyan gyönyörű fogom gyerekről, mint Kény úszája, hogy hú! Ez a buktorol. Jó szegő volt. Ma szegő? Ma. Ó, vámodik. Láttátok a vesztelt a telejtől? Hát fakabátok üldöznek ott, majd kinyírnak majd. Ha eljön az ide, hogy megcsinálom a robotzsaró iskolát, nem mondom. Azt mondtam. Meg lesz a 3. Meg, ne félj! Mondjuk megint 3, az 6. Még van egy, az 7 lesz, akkor 7, 40, 70, 30, 70, 24. Az osztozva. Nézzétek gyerekünk, térjünk a lényegre, hogy tényleg ennyi meg az igaz apostolomát. Ezek neveztek a kurva fogabát. Le se tudják írni a nevemet, bazd meg! Mondom, Ludban Géza Árpád, mondom neki, így kerültem be az interneten. Azt mondja megint a másik, hogy? Mondom, nem hogy, hú! Megint mondom, Ludban Géza Árpád, Pinagyár, harmad. Fogja csak, ezt beszél. Így kezdett az én sztori, ha nem kell 12 éve már. Gyere ide vele! Ide, ilyen emberek, gyere ide vele valami üssembe! Üssen meg a guttat! Na látod, a mahúzat mostom minden héten. Az este becsültem, hogy megint állottak valami. A srácomat leteszem. Hoppa bubás! Hát ráhúztam, vannak kottan, hát ez csak kiutott. De mutatlak a vízsütös kocsora. De nem végülek, még előre adjátok a fényt, aztán megyek tovább. Mi van a táskádban, Árpi? De hát... Nem hiszik, hogy kurva génz a legjobb a világon. Hát jöjjön velem, basz! Kék, nyitni szólj. Azt mondtam 24, 25, beszélni 20, basz, ha nem teszek egy idét. Téged a fiúk ismernek. Ott ilyen. Mondja, te Skod... Mondja, te rohadt Skoda, mondja, te rohadt Skoda. Van még... Skodát veszek lesz, de nem olyan rosszat Skodát, mint az én 30 éves harc. A valószínűleg Skoda. Na ide figyelj, most már nem hülyeskedek, mert most mentem a Caritashoz, azt mondja, hogy jöjjök egy hónapon. Hát akkor rám is, én nekem is egy piros semmit az ég. Mi az az új csúcsa? Hát találtam a kukából, még van 3 pár. Nem, 3 pár. Születésem napján életemben nem kaptam ajándékot, csak most mentem az állomáskor. Egy pár cipő, 2 szemüveg, 3. Ha legyél Szilárd. Hallom, mit mondanak, te vagy az Isten? Hát ha azt mondta az Isten, hogy a saját kékért teremtett az embert, hát akkor benned van! A kutya vég. Hát nem. Isten basszanak. Hát kárankodok, én azt mondtam, hogy Jobban meg annyit láttam csak, amit a televízión, annyira nem értettem. Vedd fel a